Naptári tavasz első napjaiban járunk. Igaz, időjárás még nem ezt mutatja. Kora délután is még elég zord, sötét időnk van, de legalább már tóparton vagyunk és horgászunk. Az év elejére mindig rövidebb, kényelmes túrákat szoktunk tervezni, aztán nyáron belecsapunk a lecsóba, és jöhetnek a hosszabb sátras túrák is. Mint ahogy az a képen is jól látható, a felszerelések már beélesítve várják a érdeklődő pontjukat. Ennek az egyik fő oka az, hogy bár sok szépet hallottunk már erről a vízről, de mi soha nem horgáztunk itt, Székelyőzetanyán. Éppen ezért, ahogyan megérkeztünk, egyből készítettük az alapozatás kellékeit, majd mentünk csónakos helykeresésre, bolyázásra, és már jutottuk is be a kiszemelt helyekre a szereléket. Alapozvetetésnek a szokásosnál kevesebbet fogunk alkalmazni, mivel a vízünk még csak 5-6 fokos. 3 bóját fogunk elhelyezni, 2-t két szélre, 1-et középre, amit közösen fogunk horgászni. Arra fogunk készíteni egy édes alapozvetetést, még a másik 2-re Spicy Red Liver termékcsaládot fogjuk használni. Ami mindkét etetésnél közös keresztmetszet, az a hidegen sajtott kukoricapállat, illetve a főtt kendermag. Ezt egészítjük ki az oda passzoló ízesítési bolival, az én esetemben ez most egy annászos lesz, a hozzá passzoló sziruppal fogom felturbózni. Na hajrá! Horgászatok alkalmával kezdtem megunni a saját ujjam darabolását, miközben feleztem a bojlit. Erre van az összletes korda bojli felező, amivel egyszerű mozdulattal felezhetünk akár 5-6 szem bojlit is egyszerre. Mivel ez 2 bójára megy, ezért az összes bojlit most bele fogom önteni. Körülbelül olyan 1/3 részét feleztük meg, másik 2/3 részét pedig egészbe fogjuk beszórni. Ezt fogom dúsítani a már említett kenderrel. Illetve ezt fogom még felturbozni a kárbsziruppal. Igazán sűrű, garantáltan mederfenéken fog terjedni. Szinte alig akar kifolyni. Színkavakával tovább bővítjük. Most a fekete alap kap egy kis flósárga színt. Jól látszódik mind a két esetben, hogy a csírapelet milyen jó aromahordozó is egyben, miközben ugye gyors oldódású. Átvette már az aroma színét, így szívja magába mélyen az aromát. Most egy pár percet állni hagyjuk, előkészítjük a csónakot, és irány a víz. Mint ahogy már az elején említettem, rövid túrára érkeztünk. Másfél napra, vagyis egész pontosan 30 órára. Így a csalit
illetve az etetést is úgy válogattuk össze, hogy minél többet ki tudjunk hozni ebben a tavaszi időszakban a vízből. Az, hogy a halak ezt hogy értékelik, az a horgászat végére ki fog derülni. Már megérte gyorsan beütetni a végszereléket. Tavaszon ilyenkor bármelyik pillanatban jöhet a kapás, nincs annyira napszakhoz kötve. Ez most is így történt. Kíváncsian várom, hogy milyen lesz ez a túra első hala. Szépen oldalaz, nagy kört úszik, pedig a víz még nagyon hideg. Közeledik, egyre intenzívebb a mozgása, ő is érzi a part közelségét. Már én is látom az előtét zsinór csomóját. Eddig 1-0 a fűszeres boli javára. Ó, de szép teves. Ám sok ideje volt oldodni a fűszeres bolinak. Én a csalim holoszabadítás közben egy picit összetört. Ebből is jól látszódik, hogy egyfél oldódó Spicy Red Liver boli volt, és egy fél szám pop-up-pal könnyítve, szintén oldódó verzióban. A horgásztúránk első hala. Talán nagyjából fél órát kellett keményen várnom rá. Kell ennél jobb kezdet? Nagyon tetszik a tavonat, túl azon, hogy a horgász számára nagyon kényelmes, hatalmas figyelmet fordítanak a halak biztonságára is. Minden horgászálláshoz tartozik egy ilyen jó minőségű bölcső, és egy hozzápasszoló mérlegelő, amiből biztonságosan vissza tudom engedni a pontyomat. Ennyi, barátom. Meg lesz a kijárat. Úgy. Irányos tég alá. Ha már szóba került, hogy őzetanyán horgászunk, itt ül mellettem a tulajdonos, Tógazda egyben, akinek a keze munkáját dicséri eme csodálatos komplexum, Bukoviszki István. István, mit kell tudni erről a helyről? Ez egy 1974-ben létesített víztározórendszer. A 2000-es évben, tehát én már 16 éve került a tulajdonunkba ez a vízterület. Összesen 61 hektár vízünk van, elsősorban halneveléssel foglalkozunk, és ezt a 24 hektáros vízterületet 2012-ben nyitottuk meg a horgászok számára. Ez az a vízterület, amin jelenleg ti is horgáztuk. Itt összesen 25 horgászhely lett kialakítva, 12 horgászhelyen van faházunk, valamint 13 horgászhelyen van sátorozási lehetőség. Ezzel az volt a célunk, hogy akik a kényelmet kedvelik, vagy esetleg családdal, gyerekekkel szeretnének jönni, ők is megtalálják a számításukat, és akik a sátorozást kedvelik, ők is jól érezzék magukat. A felépült infrastruktúrát látjuk, le a kalappal gratulálunk hozzá. Nézzünk be a vízfelszín alá. Mit kell tudni a halállományról? Ez a tavunk 2006-ban ki lett kotorva, modernizálva lett a tómeder, és a 61 hektáros vízünk törzsállománya átkerült ide ebbe a tóba. Emellett számos alkalommal telepítettünk is, de a legjobb visszajelzés az számunkra, hogy nagyon sok horgászunk van, nagyon sok visszatérő horgászunk van, de a halállományunkat leginkább a versenyeink mutatják meg, hiszen minden versenyen 10 tonna fölötti az összfogás, az első helyezett csapat rendszerint 1 tonna fölött fog, és a legnagyobb kifogott halnak a súlya is 20 kg fölötti. Ahogy besötétedett, meg itt az első esti kapásom. Úgyhogy gondolkodott rajta, hogy most mi legyen, húzza vagy tolja, de a lényeg, hogy kapás produkált. Ezért ebben a hideg időben még nem kell olyan túl sokat várni a halaktól. Szépen lassan közeledik. A szél már picit azért alábbhagyhatna, bíztam benne, hogy az este legalább kitalál. Nem túl kellemes egész nap széllel szembe horgászni. Úgy néz ki, hogy megélénkül a víz is sötétedéskor. Valami történik. Fényváltás tetszik ezek szerint itt a halaknak. Most nincs segítségem, de szépen lassan megoldjuk egyedül is.
Újabb szép pikkelyes a matracra fekszik. Jó, de szép. Túránk úttörő tükörpontja. Példa is jól mutatja, megéri kísérletezni, hisz a fűszeres pop-up boilit alkalmaztam oldódó bevonatosan anásszal. Megtetszett neki ez az ízvilág is. A jobb oldali bójáról, a fűszeresítésről kezdtem a szép rövidkés sorozatunkat ezzel a ponttyal, aztán Ernő az elmászásról folytatta. Egy szép tükrössel. Összejött a páros választás ismét. Jó, kezdjük az évet ismét. Páros választás után páros visszaengedés. Valamit tudnak már. Ez szép volt, Tomi. Nyálkás pocsi. Belehúzunk. Az előbbi dobásnál jól látszódott, hogy a szeléket egy kis PV rudacskával egészítettem ki. Ennek a fő oka az volt, hogy amikor megérkeztünk, megetettük a bójáinkat, és utána már az esti órában, bár lett volna lehetőségünk csónakosítésre, mi nem akartuk azt háborgatni, ezért ezekkel a kis plusz extra rudacsákkal próbáljuk még vonzóbbá tenni a horogcsalit. Ez a kis csomag tartalmaz őröd spicy ledlével fűszeres boilit, hidegen sajtott kukoricapáltát szintén egy picit megőrölve, illetve itt látszik a fekete pöttyő benne, ez az 1 mm-es halibut pellet, és ezt az egészet leöntöttük egy kis kápsziruppal. Ez lett a végeredmény. Tom éppen a PVA gyártása van elfoglalva, így hát én startoltam a kapásra. Megnézzük, mi lesz. Elég jókat belebólint. Kérés a zsinort. Elég jó erőben van. Ez a hal is már az imént bemutatott PVA-s újításunkra érkezett. Szépen húzik. Jó lesz ez a kis napfürdőzés, kis pihenéssel vegyítve. Tegnap viharos időben érkeztünk, éjszaka nem tudtunk pihenni, sok halat fogtunk. Most pedig szeretném bemutatni azokat a csalikat, amivel ezt elértük. Ahogyan tegnap azt be is mutattuk, az etést 2 ízvilágra építettük fel, ugye ez volt az annászos, illetve a fűszeres spicy red liver. Viszont a csalitnál már picit szélesítettünk a látószögön, képbe került a általunk favorizált fekete tintahalas csali is, ami már sok vízen bizonyított, ezért szerettük volna itt is kipróbálni. Nyugodtan állíthatom, hogy ezzel a 3 ízzel, illetve ezek kombinációjával, hiszen mindegyiket próbáltuk mindegyikkel vegyíteni is, tökéletesen meg lehetett oldani ezt a horgászatot. Tamást annyival egészíteném még ki, hogy etetni, illetve csalizni is kizárólag csak oldódó boilit használtunk.
csalizásra szánt bevonatos boilie. Doboza szinte üres. Minden szemmel sikerült halat fogni, illetve az apró kalapkák vannak benne, ahogy összefaragtuk az oldódó lebegő boilival. Ahogy besötétedett, szinte azonnal megélénkült a víz, hol Tomi, hol pedig én fárasztottunk felváltva. Erős húzós kapásra érkezett a következő páciens. És szépen eloldalazott. Érdekes, hogy a stég egész könnyen el tudjuk húzni őket. Aztán itt a stég előtt pedig még percekig nem is látjuk, hogy mit választunk. Vaskos, izmos, töves éjszakai pontyom. Úgy érzem, eddig a túra legnagyobb hala. Nem rossz hal lesz. Az éjszaka közepén vagyunk, a szél az még mindig fúj, rettentő hideg van. Most egy elég vehemes húzós kapással jelentkezett ez a szép kerek tükrös. Hát majdnem bőrponty, csak 2 pikkel van a hátán. Nagyon erős hal. A tavalyi év során több vízen tudtunk víz alatti felvételeket készíteni a pontyok táplálkozásáról. Ezek kiértékelése folyamán megnéztük, mik azok a dolgok, amin érdemes finomítani, picit változtatni, amelyekkel még hatékonyabbá tudjuk tenni a végszerelékünket. Ezeket átértékelve elkészítettünk egy új szereléket, ahol különös figyelmet fordítottunk az előkes ügyesztésére, a csali könnyességére, ami nagyon fontos, és a lokális figyelemfelkeltésre. Bár PV-et használunk a szereléken, a dobásoknál mégis jól látszott, hogy milyen könnyedén repül ez, hiszen amit meg kell horgásznunk, az kb. Ilyen 100 méteres távolság. Mi a legvékonyabb típust választottuk ebből, ez a 15 mm-es, ez erre a távolságra tökéletesen elegendő. Az akvárium most jól megmutatja az, amiről eddig csak elméletben beszéltünk. Itt egy kis PV csomagunk közepén a csali, mely tartalmaz finom kukoricapelletet, megőröltünk. Ott van mellett ez a bordós szín, ez nem más, mint a krusával őrölt boilie, és mellette a kis fekete ropogós 1 mm-es halibut pellet, ami finom falatként veszi körül magát a csalit. Jól látszódik, milyen könnyű a csali. Ebbe a kis felhőbe nagyon könnyedén lehet mozgatni. Nem cél, hogy lebegjen, csupán az a lényeg, hogy a falsúlya lényegesen könnyebb legyen a fekvő boiliktól. Hát ez most kijön. Teljes legyen a kép, nem tudom, hogy valóban hogyan lehet dobni ezt a szereléket. Egy kis golyópontja soron következő matrasz látogatónk. Gyorsan visszaengedem, aztán már is befel a PVS szerelék. Azt hiszem, ez a dobáshoz nem kell kommentál, közvetlenül a búja mellé sikerült visszadobnom. Az éjszakai órásra voltak unalmasak, de a hajnal az mindig hajnal.
Hát itt van egy jó reggelt jelző pontjunk. Végre a nap is kisütött, szél egy picit enyhült. Bizakodva várjuk a nappali órákat is. Hát nem unatkozunk. Érdekes volt, hogy mióta az etetésünk gyakorlatilag beért, azóta már ütemesen érkeznek a kapások. Egyáltalán nincs gond azzal, hogy vajon mikor fog érkezni a következő hal. De mint látható is volt, hogy az etetésünk nagyon minimális volt. Bár ebben az időszakban még ezzel etetéssel csinyán kell bánni. Kevesebb, sokkal több. Fantasztikus, nagyon tetszik, hogy az itteni halak akkora erőben vannak. Ugye 5-6 fokos vízbe horgászunk, és egy ilyen pontot alaphangon 10 percig kell fárasztani, és talán még meg van őrülve a matracon. Nagyon durva. Kukucs! Sok szép halat láthattak már az elmúlt percekben, de érdemes elemezni a túrát számok tükrében is. Kétféle etetést alkalmaztunk, ugye egyszer volt a fűszeres, illetve az édes ananászos etetés. Bármilyen meglepő is, 14-8 arányban a fűszeres győzött. De azt érdemes hozzátenni, hogy a középső bójánk, amit ananászos bojlóval szórtunk, sokkal darabosabb, szebb halakat adott, ennek köszönhetően a túra legszebb halát is. De szép kapás volt. És még meg is, meg se akar állni. Hiába süt a nap, a szél az ugyanolyan erősen nyomja, ugyanolyan hőmérséklettel is. Durva ez az idő még. Legalább tóparton vagyunk, Tomival felváltva fárasztunk. Csak jól sikerül ez a tavaszi horgásztúra. Felszerelésről még nem esett szó, mivel egy dobós túrán veszünk most pillanatnyilag részt, ezért választottuk a Nevis Mito 390-es botját, 3,5 librás dobósúllyal, ahhoz passzoló Boss 80-as orsót, és arra csévéltünk 25-ös Record Carp Fluo Yellow zsinort. Tavon van egy szabály is, ahhoz képest ugye, hogy dobós pálya, nem lehet alkalmazni fonos zsinort dobaölökének, csak is kizárólag a horogelőke lehet fonott. Ehhez mi a Strong Leader előtét zsinort választottuk 45-ös méretbe. Tökéletes választás, de már nyugodtabb lennék, ha itt lenne az orson a csomó. Nagyon komoly mennyi erő van benne. És még hideg a víz. Mi lesz itt nyáron? Nem tudom, de ki kellene próbálni. Persze próbálkozik, minden erejét beveti. Amikor készültünk erre a korai horgásztúrára, volt bennünk némi félsz, hiszen hidegfrontot jósoltak erős északi széllel, ami most be is jött. Kapunk bele rendesen egész nap. Fantasztikus élménypácát sikerült így összehozni.
Szerintem akármelyik nap el tudnám fogadni ezt a túrát. Év bármelyik hónapjában megállná a helyét. Köszönjük ezt az élményt, barátom. Menj utadra!